Nem tudom, hogy a Könnyes című filmet kiállta, találkoztunk a gyilkossal, hoztunk egy üzenetet, aztán belecsapunk a keményen. A jelszó még mindig nyom meg jó, mindenkinek jó szórakozást, mindig a Stereo Players. Na most figyelj! Mit kell tudni, srácok, rólatok? Mikor kezdtétek, hogy kerültetek Kecskemétre? Hát először is üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok! Mikor kezdtük? Hát szerintem egy olyan 11 körül, 11-12-be kezdtük. Nehezem kicsit megmondani pont azért, mert mi már az Olival azért jó régóta együtt vagyunk, csak a Stereo Players mint nevet olyan kb. 3-4 éve vettük fel, és akkor készítettük az első közös remixünket. Rengeteg fellépésetek van országszerte, külföldön is sokat turnéztok, meséljetek erről egy picikét. Figyelj, hát igazából ez igaz, most nagy képűség nélkül mondhatjuk, hogy igen, jártunk, általában inkább a közeli országokba szoktunk előfordulni, Ukrajna, Szlovákia, Szerbia, Romániában nagyon sokszor felléptünk, és hát megpróbáljuk úgy csinálni, hogy a közönség mindenhol megkapja azt, amit szeretne és amit vár tőlünk. Ez igazi Stereo Players-es bulikat. Zenéleg mi az, amit ti főleg játszotok? Minimál, Clubhouse, miket nyomunk még? Igazából ilyen chart music, tech house, aha, ilyen igazi pörgős. Megjelent az új zenétek DJ Kukival, mit lehet erről tudni? Rádiókban játsszák, ha jól tudom. Mesélj erről, kérlek. Így van, jók az információid, hát megkerestük Kukit, mert mi nagyon szeretjük őt, és ugye az egész unblock személyiségét, hogyha mondhatjuk így, ugye? És Music néven nekiálltunk egy dalnak, aminek a zenei anyagát mégis a Zoli készítette. Közösen. Én őszinte leszek, amikor én még nem ismertem a Zolit, én már akkor is, nem puncsolás, mert mindig állandóan veszekszünk, én már akkor úgy gondoltam, hogy kimerem állítani, hogy az egyik legjobb remixeket gyártja. Lehet sok Magyarországon, sok remixer, sok tehetséges, ilyen-olyan csapatok vannak, én ezt elismerem. De szerintem, ha kellene választanom, és nem lenne a társam, akkor is azt mondanám, hogy a top 3-ban benne van. És úgy döntöttem annak idején, és remélem, hogy jól döntöttem, hogy mi egy formáció legyünk, ebből ő benne volt. És én szerintem ez egy nagyon jó dolog indult útjára. És szerettem volna még színesebbé, és az Zoli szerettem volna még tágabbra duzzasztani ezt a dolgot, és akkor úgy döntöttünk, hogy más emberekkel is fölveszünk a kapcsolatot, akik szimpatikusak számunkra. Így választottuk a Kukit, és lesznek még meglepetések a közeljövőben, hisz több ismert előadóval fogunk még együtt dolgozni. Zoli, milyen fellépések várhatók a közeljövőben? Hú, hát rengeteg. Románia, Miskolc, Szolnok, Szerbia, Debrecen, Paks. Akkor nem unatkoztak egyáltalán? Nem, jövünk, megyünk. Van egy nagyon-nagyon nagy fellépés, amire most készülünk, és ez nem magyarországi. Egy nagyon nagy megtiszteltetés számunkra, és hogy hatalmas dolog, hogy oda meghívtak minket. Ez a közeljövőben ki fog derülni, úgyhogy nagyon örülünk, hogy mi a Stereo Players Magyarországot képviselhetjük kint, és nagyon örülünk annak, hogy elismerik a munkásságunkat, és azt, amit mi esetleg művelünk vagy csinálunk, akár a diszkóban, akár a stúdióban az Olival. Rengeteg zenét csináltok, rengeteg remixet csináltok, mik a visszajelzések, mert a közösségi oldalakon és a videó megosztó portálokon nagyon pörögnek ezek. Hát szerintem eljutottunk már arra a szintre, aminél igazából már egy iránymutatást is mutatunk a feltörekvő producerek, DJ-k számára, és hát megalakítottunk egy teljesen új stílust, ami minket képvisel. Szeretik az emberek, YouTube-on is jók a visszajelzések, Facebookon, e-mailekbe, üzenetekbe, szerintem jól járva haladunk. Melyik videótok, melyik remixetek, esetleg saját gyártású produkciótok a legnézettebb? Infinity Inc. több mint 500 000 felett jár a nézettsége, igazából szerintem az a legnézettebb videónk eddig. A legnagyobb úgymond visszajelzés és elismerés nekünk még az is volt, hogy sikerült, hála jó Istennek, ezt lekopogom, vagy fordítva, kilépni Magyarország medréből olyan szinten, hogy Brazíliából, Oroszországból, Olaszországból és különböző olyan külföldi helyekről kapunk gratulációs leveleket, amikről álmunkba se reméltünk, és ez nagyon jó érzés nekünk, mert valamilyen szinten mindenki nullára indul. Most ezt tudni kell, hogy minket senki soha nem segített semmibe.
Tehát a Zoli a szépen maga gyűjtögetett, mindig kuporgatott, megvette ezt a cuccot, aztán megvette azt a cuccot, és most ott tartunk, hogy nagyon szép kis stúdiót épített ki, és én szerintem Magyarországon én bátran merem állítani, hogy a legjobb producerek között van, és ez tényleg így van. De most ez nem gyalizás, ez tényleg így van, úgyhogy aki jó zenét akar csináltatni, ezt ő keresse meg. És aki jó bulit akar, azt meg hívjon minden. Így van. De reklám nélkül tényleg én úgy érzem, hogy ez nagyon jó dolog. Segítség nélkül jutottunk el oda, ahol vagyunk. Köszönjük szépen! Mindenféle külső segítség nélkül jutottunk el oda, ahol most tartunk. Tehát nem volt mögöttünk se média, se olyan ember, aki pénzelte volna ezt az egészet, úgyhogy... És ami még fontos, sokan nem tudják, nem azért jelentkeztem én annó ebbe a valóságshowba, hogy én nem tudom mekkora sztár akarok lenni valami, ez nekem egy gyerekkori álmom volt, aki ismer, az tudja. Én előtte is DJ voltam, a Stereo Players előtte is létezett, én 15 éve DJ vagyok, és ez nekem egy álmom volt, próbára akartam tenni magam, és megpróbáltam. Nagyon tetszett, voltak jó részek, rossz részek, sajnos a betegség miatt kiestem, de ez nem azért történt. Ez azért történt, mert ki akartam próbálni magam, a Stereo Players pedig volt, van és lesz. Mik az álmaitok? Mi a csúcs, mit szeretnétek elérni? Megmondom őszintén, szerintem az Zoli nevében is mondhatom, hogy, és ez tényleg nem nagy képviség, esküszöm az életemre, hogy szépen sorba, amit Stereo Players berkein belül megálmodtunk, az így lassan teljesülnek. Tehát... Előbb vagy utóbb. Igen. Tehát volt egy-két állam, amit egy nagy diszkó jelentett, megtörtént, felléptünk. Volt egy-két állam, ami egy hatalmas, mondjuk balatoni fesztivált jelentett, megtörtént, megléptük. És hát most nagyon nagyokat álmodunk. Van különböző óriási külföldi fesztiválok, nagyon reméljük, hogy ki sikerül jutni, akár a Tomorrowland, akár bármi ilyesmi. Ha egyszer oda ki tudunk jutni, azt szerintem a világ legnagyobb elismerése lesz nekünk. Elmondok még egy titkot a nézőknek, nem véletlen választottam ezt a fiatal embert. Ő a jóképűbbik felem, ezt be kell, hogy valljam, és úgy ha már egy csúnya van a formációba, az játsza a jó zenéket, és kell egy jóképű, aki vonzza a társaságot minél közelebb, én meg majd dumannék a mikrofonból, hogy nyom meg jól. De beszélni nem tudsz, mint tudjuk. Igen, én nagyon szerény vagyok, beszélni egyáltalán nem tudok, beszédhibás vagyok is. Én vagyok a Catman John. Köszönjük szépen. Mi köszönjük, és köszönjük a nézőknek, hogy akik ezt megnézték és végignézték, és szerintem mondhatjuk azt az Zolival nyugodtan, hogy mindig igyekezni fogunk, hogy megfelelő minőségű zenéket gyártsunk számukra, megfelelő hangulatot teremtsünk a diszkókban, és ahogy egyik kedvenc rap csapatom, az Animal Cannibals mondta még gyerekkoromban, hogy amíg a hamu helyett is mamut mondunk, addig csináljuk. Amíg vér zubog a szívben, addig szerintem csinálni fogjuk, addig lesz Stereo Players, és nagyon remélem, hogy mindig jó bulikat és sok szeretet fogunk majd adni az embereknek. Ez a cél.